Duaretben vagyunk, egy ősi berber faluban, innen indulunk egy 10 kilométeres sivatagi túrára. Ennél extrémebb túrán még nem voltam, most kipróbáljuk, milyen a sivatagi túrázás. Persze ahhoz, hogy idáig eljussunk, át kellett repülni a tengert, el kellett autózni a sivatag széléig. Itt van az a különös formavilágú ősi berber romvárosokkal teli térség, amit úgy hívnak Dahar-hegység. Ezt az eldugott, száraz, sziklás területet egy nemrég kialakított 200 kilométeres túraútvonal szeli át, aminek utolsó 2 szellemfalu közötti szakaszát fogjuk bejárni. A túra a Ksar Duaretből indul. A Ksar egy régi világot idéz, harcok idején ezekbe az erődített, homokkőbe épített faragott magtárakba menekültek fel a berberek. A modern időkben már nem volt rájuk szükség, magányosan düledeztek sokáig, értéküket manapság kezdik újra felfedezni. A Ksárból egy szűk, sziklás aszóvölgybe, azaz csak az esőzések idején működő folyómederbe kanyarog a túraút. Ebben a kanyonban jutunk fel az 500 méter magas táblahegy sivatagos fennsíkjára. Egész jó ez a túraút, nem gondoltam volna, hogy ennyire jó. A jelzés ugyan nincsen, de egész jól lehet követni. Ahhoz, hogy az ember átérezze a sivatagot, megérezze, hogy milyen érzés sivatagban lenni, ahhoz szerintem az tök kevés, hogy felraktak egy kocsira, kiraknak a sivatag szélén, kicsit besétálsz, megnézed, homok, szikla, hurrá, kész. Egyszerűen el kell veszni benne, nem? És egyedül érezni magad egy porszemnek, egy kis kavicsának, a kősivatagnak, egy darab kis picike homokkristálynak lenni, és akkor érzed igazán, hogy milyen a sivatag. Azért szerintem évente egyszer, lehet, hogy esik az eső, ennek van nyoma, és néhány helyen, ilyen kis teraszos részen olajfákat lehet látni itt a sivatag közepén. Méghozzá nem is akármilyeneket. Itt van az úttól nem messze a világ egyik legnagyobb olajfája, aminek még neve is van, El Akariti Olivér. Az 1000 éves falomkoronája 2000 négyzetméteren terpeszkedik, belülről pedig olyan, mint egy kis erdő. Fénykorában 1500 liter olajat adott, a klímaválság mostanában megszikkasztotta sajnos a bogyóit. Bemegyünk az aszteroid a mezőbe. Tartogatunk még néhány meglepetést. Sose gondoltam volna, hogy valaha egy filmbéli bolygónak a felszínén fogok túrázni, már pedig most az történt. Ez kérem szépen a Tatooine bolygó. A film itt forgott, ezeken a buckákon, ezeken a lankákon, sőt a közeli városnak a neve Tatooine. Erről a városról lett elnevezve az egész Star Wars univerzum alapbolygója, a Tatooine. Amikor George Lucas megérkezett ide a Star Wars-szal, beindították a fantáziáját a berberek föld alán vagy sziklába vájt szállásai, és sokat használt közülük díszletként. A film rajongói turizmust generált, a helyrehozott épületekből bemutatóhely, sőt szálloda lett, keverve az ősi nomád hagyományt a hollywoodi sci-fi fantázia világával. Hanszolom, mindenkinek beszól, ha veszít. Háttérbe Chewbacca, nevetgél meg feszít. Mi van veled, nem jön a lap, Kenobi, Obi-Wan? Zálogba itt marad megint a padon, a padawan? De mi térjünk vissza a sivatagba, ahol már csak néhány kilométer kell, hogy elérjük a Shenini falut jelző 7 alvó mecsetét. A 7 alvó mecsete egy régi legendához kötődik, amit a Korán is feldolgoz. Hallgassuk meg a történetet most spontán idegenvezetőnk Kilani tolmácsolásában. My friend 47 sleeping. This
Ezt a 7 embert a hitük miatt üldözték, ezért elbújtak ide a mecsetbe és elaludtak. 309 évet aludtak át, és amikor felébredtek, egyikük bement a közeli faluba ételért. A pénzük azonban olyan régi volt, hogy sehol se tudtak fizetni vele. Később elmentek a hegyeken túlra. And this is the story in the Quran. Dream of a land my soul is from. I hear a hand stroke on the drum. Shades of the light, go you, rich as the night. Afro blue. Senini az egyik leglátványosabb megmaradt magtár erőd Tunéziában. A 800 éves Kszár egy részét még ma is gabona tárolására használják a lenti falusiak. A romos várrészt a turizmusnak köszönhetően egyre jobban helyrehozzák, kávézók, vendéglők, szuvenirárusok kezdik el körülvenni. Túránk itt véget ér, a térségtől pedig a Jedi elmondattal búcsúzunk, az erő legyen veled.